Hogy ott egy ilyen úr volt, ha lefekszik, hát akkor ő legyen ugye olyan. Jó az illata. Azt mondja, de figyelj, menj vissza, menj haza. Nekem természetesen hónap. Hogy az a szagodat? Nekem nem a sakos, nekem be semmi parfümbe. Annyi parfümöt kaptam én a feleségemtől nekem. Nekem legyen meg a rendes szagod. Azt mondja, Azt mondta volt az én unokam, vagy nem, a nagybátyám, a Dobos Imre báty, Isten nyugtassa, hogy a jó pinának avas vajszaga van. János bád azt mondta, jó pinának olyan szagja van, mint a heringnek. Ájjajjaj! A heringnek. Azt szerette. No. Szerintem. De valami van benne. Van olyan, hogy a bőröd, hát tényleg énekelik, hogy a bőröd illat. Ide figyelj, nyomati útnak. Igen, na. Ugye nem nagyon tudtunk élvezni. Sa. És akkor azt mondta, hogy mikor a Magda lakadalma volt, Mari lakadalma volt, Krisztina néni közép-tízesből ő volt a szakács. És ugye panaszkodtunk fiatal asszonyok, igen, hogy nem tudunk élvezni. Igen. És azt mondja, sok marha buta szamár. No. Hát mi? Krisztina néni legyen szíves. Nem igaz, egyszer ezt még megcsináljuk, és azután Krisztina néni legyen szíves, mondja meg. Nem. Na azt mondja, hogy megmondom, hogy még férfinékkel is tudtok élvezni. Jaj, Krisztina néni, hogy? Hazamentek, férfiak, hunyák beszemeket a filokat. Tegyetek az ujjatokra egy kicsi disznózsírt, a keteket. És azt mondja, úgy tudtok élvezni, mint a hagyerménköz. Ebből ma nem kérek. Na, álljon meg! Na, ma nem számítok kér, vagy nem kér. Megpróbáltam, hazaettem, megpróbáltam. Úgy lehet élvezni, mint a füst. Nem, akar víz, ebből nem kérek. Jaj, miket tanul. Hajjaj! Én ezt megértem, hogy esetleg tud. De szározom, no. De puszi nélkül, se kicsi édesség nélkül, se kicsi előjáték nélkül, se kicsi minden nélkül. Nem ér meg egy nagy rakas ganyirakat. Mondom, hogy én szározom. Hát az kutyafasza, én a szarzom. Milyen a szarza néve? Hát ez, amit elmondtam. Az nem ér semmit. Ebből már nem kérek ebből a szerelemből. Ja, hát a nem szerelem, Tomasz. Nem van. Hát csak egy élvezet volt. Szározom. Ebből ma nem kérek. Férfi nélkül. Próbáld meg aztán. Én most Próbáld meg azt a szározom. Na, kifelé. Gyerünk. Magának a, Róza néni. A csicsely megtartsa, akkor jó puha lesz, hogy. Uram, nem fogja égni főzni. Nem lesz. Szép blúzomot békánja. Oda érja, nem terik ez. Hol van Róza néni? Én ide lehézelek, megpróbál. Nem adott. Le kell fékezzem magam. Ide figyelj, mikor oda érek be van a szőres izére, egyet kopjunk sorra. Bárba megint. Ne. Jaj, meg meg. Na, bájam, már elütöd. Na, én itt megyek. Megyek? Hogy megyek? Én úgy megértem, hogy indultam, hogy... Kékét, A lavasses tarra vagyunk ki. Kertély, Rudi, kertély! Sok rég, holod! Sok rég! Maga úgy néz! Nem a csicson az a falama. Még eljött! Az a baj, hogy sok módtal én nem oda hozzá. Minden szegény.